Szia, Kriszti vagyok! Elérkeztünk a mini videósorozatunk utolsó részéhez. Remélem, hogy olyan kis mini tortaszeletet kaptatok abból, hogy hát milyen is a velem az élet, hogy természetes, hogy ha lehet, akkor költséghatékony, de egyszerűen elkészíthető, viszont nagyon-nagyon jó dolgokat szeretek én is enni, inni, használni, úgyhogy hát remélem, hogy tetszett a videó, és az utolsó pedig nagyon hasznos lesz, a csípés utáni spray, ami tulajdonképpen a szúnyog riasztónak a testvére, mert alapjaiban nagyjából ugyanúgy készül, annyiban, hogy más eszenciákat teszünk bele, úgyhogy nagyon fontos ráírni ezekre a flakkonokra, hogy ez most a szúnyogriasztó, a másik pedig a csípés utáni. Én általában mindig megfogadom, hogy ezt most biztos, hogy megegyeztem, tehát tudni fogom, és mindig biztos, hogyha nem írom rá, akkor egy idő után elfelejtem. Mert annyira nem fontos, hogy a fejünkbe tároljuk ezeket a dolgokat, úgyhogy írjuk rá, mindent írjunk föl, amit nem akarunk a buksiba tárolni. Tehát csípés utáni is úgy készül, hogy fogjuk a flakkont, lehetőleg parfümös, vagy valami ilyen üres, és hogyha lehet, akkor hasznosítsunk újra a környezetvédelem szempontjából, meg mert jól esik, tehát fele ugyanúgy olaj, melegbe kókuszolaj ugyanúgy mehet, vagy pedig ami szobahőmérsékleten is folyékony halmazállapotú, tehát az lehet a szőlőmagtól, a mandulától a dióolajig, és akkor másfajta eszenciákat fogunk belerakni, ami 10 csepp teafát jelent jelen esetben, 10 levendula, 10 borsmenta, 10 indiai citromfű és 10 bazsalikom. Tehetünk bele, hogyha van ennek a családnak a tömjén olaja, mert az rögtön csillapítja a fájdalmat, lehúzza a gyulladást, úgyhogy esetleg akinek van, ha nincs, vagy nem tehetjük meg, semmi gond, mert hogyha csak az első háromból teszünk bele, tehát teafa, levendula, borsmenta, vagy a teafa, levendula után bármelyik kettőből teszünk bele, akkor már a három különbözőnek a hatása azért rögtön elkezdi kifejteni a hatását. Úgyhogy gyakorlatilag ez ennyire nagyon egyszerű ezt a csípés után itt összerakni. Itt is az van, hogy amikor érezzük és megcsípett, rögtön fújjuk le, amint észrevettük, ne kezdjük el vakarni, mert ugye onnantól elkezdődik ez a folyamat, de ha megvakartuk is, nagyon jól hatnak ezek. Úgyhogy itt a szabály az, hogy ahogy észrevettük, ahogy a csípés megtörtént, használjuk, a szúnyogriasztónál meg ugye a megelőzés gyanánt a 3 óránként fújdogáljuk ezeket a főbb területeket, a boka, csukló, nyak. Egyébként isteni illata is van, tehát tulajdonképpen akár parfümként is használhatjuk. Nagyon remélem, hogy tényleg, ahogy a videó elején is mondtam, tetszettek ezek a sorozatok, és jössz velem tovább, feliratkozol a YouTube csatornámra is, amit az Életfűszeres Krisztiként találsz meg, illetve Életfűszeres a YouTube csatorna neve, és a Facebook csoportnak Életfűszeres Kriszti. Ha még eddig nem jöttél oda, akkor és van kedved, és tetszenek a videók, akkor gyere, mert kérdezni lehet tőlem, kérni lehet, és minden kérdésre egyébként válaszolok, a tiédre is, úgyhogy várlak nagyon sok szeretettel, és hogyha esetleg bármi más egyéb érdekelne, ami itt elhangzott azon belül, akkor azt is nyugodtan tedd fel. Kriszti voltam, az Életfűszeres, csodás napot, és remélem, hogy találkozunk. Szia!